Na, lesz itt minden gipszkartonozástól kezdve hegesztésig, vízcsövezésig, betonozásig, minden. Nagyon jó. Maga itt a bal szélén oda a tartályhoz hegeszteni, maga itt a jobb szélén megcsinálja az elektromosságot, ott a darónál tudjunk darózni, maga ott középen meg elmegy arra, aztán megcsinálja a vízcsöveket. Érthető? Érthető. Szuper pörgő, mert nem napi bérben vannak, hanem teljesítményben, szóval haladjanak. Jó. Elkezdünk szépen hegeszteni CO-val, szépen végre. Még egy picit ráhegesztem. Megnézem, igen. Varratok, sikerült-e végezni hegesztéssel? Igen, már ne pecsemet. Hallod? Szép összerakjuk a csöveket, kaminákat összeillesszük, berakjuk a csavartot, összehozzuk, és párhuzamosan fog futni. Mégis szakaszt megcsináljuk, összerakjuk a karimákat, összecsavarozzuk, és kész is lesz a párhuzamos csövünk. Biztos, hogy kiürítem a kocsmát. Gyerünk, kalapáljad. Na, még egy pár szövet be kell ütni, hogy pontos, szép legyen. Ránézik még egyszer, az teljesen jó. Na most figyelj, mutatom meg, hogy kell lassú. Ezt figyelj! Hopp, már csapom, és a két kurva elgörbít a szög. Kezedre vigyázzál! Elgörbít a szög, ha azt figyeld. Na uraim, nem a legszebb szakma, de ezt is meg kell valakinek csinálni. Ma ezek a remek művek lesznek itt a célgépjárművek, és ezeket itt mellettem fogjuk itt keresgélni nagyon serényen. Szemetet fogunk szedni. Indulhatunk. Rendben. Nos uraim, hallanak a rádióban? Igen. Ezen folytatjuk a kommunikációt, a sikátorok lesznek ma a legnagyobb ellenfeleink. Fekete és fehér kukázsákokat fogunk keresni. Mindjárt meg is kezdjük, keresünk itt egy pár darabot, aztán folytatjuk a munkát. Itt van a legelső példány balra. Azt nézzék uraim, ez itt az aranybánya balra. Gyorsan kapkodják, nem teljesítménybérben. Másik besőtödő. Gyerünk uraim, haladjunk, nagyon büdös van itt.
Nos, uraim, a bányászatot, azt ma el fogjuk rejtemét sajátítani mindenki. Itt a mögöttem látható Oladál nevezetű járat lesz a miénk. Barátkozzanak meg vele, ott a háttérben, hogyha megfordulnak, látják majd az alapanyagokat. Lesz itt minden sünépítés, világítás kiépítése. Lesz munkák bőven, lássunk is neki. Csákánya vigyázzanak. Csákánya vigyázzanak, nem egymás, hanem a falat ütjük. Tonna. Fekete szén. 16 tonnát raksz és mennyi a bér, meghalni kéne, de nem vehet, mert az atya nem engedi el a lelkemet. Gyere kollégák, tudják, hogy van 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. Hozok egy ilyet. Gók, mit áldogálnak ott, haló? Peregjünk. Meg egy lámpát felülre valaki. Mert már nem látok. Amennyi messzebb a munkaterület.